Megújult a polgármesteri hivatal épülete Gyulajon. Az energetikai korszerűsítéssel egy rég várt beruházás valósult meg. A Magyar Falus pályázatban nyertünk rá energetikai felújításra 30 millió forintot, és ebből valósítottuk meg itt a külső szigetelés, teljes körű szigetelés, nyilászárók cseréjét, ahol még nem volt kicserélve, ott pótoltuk ezt, akkor szigetelt belül fölül a plafonokat leszigeteltük, a padlók új felújítva lettek a padlók, mert ilyen ez az eredeti parkettás volt, és gyönyörű volt, csak fel kellett csiszolni, lelakkozni, úgyhogy megint olyan gyönyörű lett, ahogy ez illik. És napelemet szereltünk fel, úgyhogy az is belesegít itt nekünk a villamos áramnak a kis is spórolunk itt villamos energiával, és ez hozzásegít. És én úgy gondolom, hogy ez az épület ez nagyon szépen elkészült, és megérdemelte már ezt ennyi idő után, hogy ilyen kis szép pontja legyen itt a faluba. Az épület környezetét is szeretnék rendbehozni, és folyamatban van az orvosi rendelő felújítása is a faluban. Pályázni szeretném még több mindenre, itt még körülötte egy kicsit a kerítést is szeretném felújítani, mert akkor úgy mutatna igazán az egész, meg a körbe itt az utat, kis parkolót, hogy lennének még terveink, de ezt majd reméljük, hogy hamarosan ezt is tudjuk pótolni. Pályáztunk még itt az orvosi rendelőnek a felújítására, ezt megnyertük szerencsére, még a tavaly évben, és ott is elkezdődött azért a munka, de még ott még nagyon sok minden vissza van, és az még odébb lesz. De ott is azt, hogy 30 millió forintot nyertünk annak a felújítására, és ilyen hasonlóképpen szeretnék ott is nyilászárók, stb. Belül mozgássérült WC-től kezdve minden váróteremnek az átalakítása, meg a bejárat, úgyhogy tényleg ott is egy igazán korszerű orvosi rendelőt szeretnénk létrehozni. A tervek között szerepel továbbá az elavult útburkolatok felújítása, ehhez szintén pályázati támogatást szeretnének igénybe venni. Nagyon fontos lett volna itt a községben az utaknak a felújítása. Van pár utunk, ami nagyon gyalázatos, mert egyik részét az Árpád utcán megnyertük Magyarfalu programban szintén, de amíg eljutunk arra a részre, hogy jó úton tudjunk közlekedni, addig teljesen ilyen nagy gödrök, meg kátyuk, meg mit tudom, úgyhogy ott körülbelül szétesik az autó, mire az ember odaér. Ezért szerettem volna ezt, meg a Kossuth utcát felújítani, és a Szabadság utca az meg földes utunk, és arra azt szerettem volna lekövezni, hogy ott mentő, tűzoltó, ilyesmi meg tudja közelíteni rendesen a lakosoknak megfelelő ellátást tudjunk biztosítani ott is. A településen javában zajlik a zöldségtermesztés a Start munkaprogram keretében. Paradicsom, paprika, káposzta, uborka, borsó. Borsóval dicsekedni is szeretnék, mert nagyon jó bejött a borsó, tényleg. Nagyon nagy mennyiségben, úgyhogy több mint 80 kiló ilyen tisztított borsót tudtunk összehozni. Ez tényleg jó a zöldbab, most már a zöldbab szezon megy, ott is az is nagyon jó hozza az eredményeket, úgy néztem. Most hát lassan jön a paprika, paradicsom, ilyenek is, most az uborkát is talán holnap elkezdjük már szedni. A máltai szeretett szolgálat segítségével sikerült befogni és elszállítani az utcákon gazdátlanul kóborló kutyákat. Meg tudtunk állapodni a máltai szeretett szolgálattal, hogy elviszik, jöttek is több alkalommal most már, és vitték a kutyákat oltani, csipelni, ivartalanítani, és ami olyan kóborkutya nincs gazdája volt, ott is sikerült párat úgy elvinniük, hogy betették egy telephelyre, és akkor külföldre értékesítették ezeket a olyan kóboröveket, amik itt tényleg csatangoltak az utcán, és már kicsit veszélyeztették itt a lakosságot. De úgyhogy elég sokat, olyan több, mint olyan durván 30 körüli kutyát elvittek, amit oltottak, csippeltek, ivartalanítottak, úgyhogy, és akkor egy hét múlva körülbelül akkor visszahozták, és akkor így ment ez a dolog, úgyhogy tényleg jól ment ez a dolog. Reméljük, hogy itt a környék, mert ezt elég messze elvitték, hogyha föl az északi ország részben ott volt valahol ilyen telephelyük, azt meg tudták csinálni, de most folyamatban van itt a Dunántúli alsó részén is, itt is úgy néz ki, hogy most lesz egy ilyen telephelyük, ahol ezt meg tudják oldani, és nem kell messzire menni, és akkor jobban tudunk itt mozgolódni ebbe az ügybe is. A gyerekeknek is kijutott az örömből, az óvodába sikerült új, modern kültéri játszóeszközöket elhelyezni, szintén pályázati támogatásból.